Sziasztok! Azt hittétek, hogy egy ilyen nagy villanymotorral ellátott betonkeverőt csak vezetékes áramról lehet üzemeltetni? Hát nem. Nézd meg, egy megfelelő méretű lítium-vasfoszfát aksi, egy megfelelő méretű szinuszos inverter, és a betonkeverés simán megoldható off-grid körülmények között is. Ebben a videóban ezt a 200 amperórás aksit fogom nektek megmutatni, hogy milyen minőségű, mit tud. Azt látjátok, hogy elég jó. És hogy a betonkeverésen kívül még mire jó egy ilyen nagy teljesítményű akku egy ilyen nagy inverterrel? Hát például a lakókocsiban vagy lakóautóban teljes mértékben kiszolgálhatod az áramigényeket, vagy akár egy olyan helyen, egy nyaralóban, vagy hétvégi háznál, vagy horgásztanyán, vagy bárhol, ahol nincsen vezetékes áram, gyakorlatilag bármit meg tudsz oldani, hiszen akár ilyen nagyméretű barkács szerszámok is, barkácsgépek is üzemeltethetők róla. Emellett akár egy vészhelyzeti rendszerként egy házba is be lehet állítani, hogy áramszünet esetén működtethessed róla a háznak az egész hálózatát. Ezek a méretű és technológiájú akuk egy jó inverterrel már nagyon sok mindenre használhatók. Na de kezdjük az elején. Volt már egy videóm egy lítium-vasfoszfát aksiról, az egy 100 amperórás akku volt, az bekerült a lakókocsiba, és ott fog munkaakkumulátorként funkcionálni. Nem tudom, hogy láttátok-e róla a videót, van róla. És ennek kapcsán megtalált egy másik cég is, ez az LE-Time márkájú, akik szintén ilyen lítium-vasfoszfát aksikat mindenféle méretben, meg hozzávaló invertereket, napelemes töltésvezérlőket, meg mindenféle kiegészítőt gyártanak és forgalmaznak. Most viszont nézzük meg ezt a 200 amperórás aksit. Egy nagyon korrekt kis dobozban érkezik, teljesen még a csomagolás is sérülésmentes, Németországból küldik egyébként, van több helyen is lerakhatók, Európában is, meg Amerikában, meg mit tudom én hol, több helyen forgalmaznak a világban, de ide Magyarországra Németországból küldik, tehát emiatt ugye nem kell vámot, meg áfát, meg semmit fizetni azon kívül, az áron kívül, ami a honlapon van. És ingyen szállítási, berakom a linkjét a leírásba, mint mindig, és ott, ahogy mondtam, egy csomóféle különböző méretű, ennél nagyobbak, meg kisebbek is vannak, meg mindenféle kiegészítők, inverter, meg ami kell. Nézd meg, egy ilyen kis cipzáros tasakba még matricát is küldtek, hát oké. Viszont van angol, német, hát igen, ez a kettő angol és német nyelvű használati útmutató, hogyha esetleg nem tudsz annyira angolul, akkor ezt simán egy Google fordítóval le lehet fordítani, de ilyen nagyon szép ábrákkal, meg mindennel el van magyarázva a használata. Ez teljesen nyugati színvonal. Ezeknél már én nagyon örülök, hogy ide eljutott a kínai ipar, természetesen ez is kínai gyártmány, hogy gyakorlatilag most már a külsőségek alapján, meg tulajdonképpen a beltartalom alapján sem tudod megkülönböztetni a Kínában gyártott, de nagy márkáknak a termékeit, meg a Kínában gyártott kínai márkáknak a termékeit. Ez teljesen színvonalas eddig, és akkor nézd meg, még arra is ügyeltek, hogy van itt egy ilyen kis matrica, ami mutatja, hogy itt vannak a csavarok, amivel majd az inverternek a kábelét rögzíteni lehet az aksihoz, és akkor itt van benne maga az akku. Hát ez egy jó nagy cucc már. És nem is nagyon könnyű, de hát ahhoz képest, hogy ez 200 amperórás, ahhoz képest viszont nagyon könnyű, ugyanis ez könnyebb, mint az a 100 amperórás ólomsavas aksi, amit én a lakókocsiból kiszedtem, mert ezt 24 kg, ez meg olyan 21. Arra mindjárt kitérünk, hogy ez csak az egyik előnye a lítium-vasfoszfát aksiknak az ólomsavashoz képest. Szóval az előnyök, hogy miért is
érdemes több pénzért ugyanannyi amperórás aksit venni, mint hogyha ólomsavas aksiból vennél egy 200 amperórást, vagy vennél két olyat, ami nekem korábban a lakókocsiban volt, ez a Banner Energy Bull 100 amperórás munkaaksi, az most 55 000 forint egy darab, tehát abból kettő összekötve 200 amperórát kiad, akkor az 110 000 forint, ez meg olyan 150-160, tehát azért másfélszer annyiba kerül. Hogy mégis miért éri meg másfélszer annyi pénzt kiadni egy ilyenre? Hát egyrészt, amit mondtam, hogy gyakorlatilag fele annyi, vagy még a fele annyinál is egy kicsit kevesebb a súlya egy ilyennek, mint az ólomsavasból ugyanannyi amperórának. Azért az, hogyha a különböző mobil módon akarod használni, tehát lakókocsiba, lakóautóba, vagy kempingezéshez akarod használni, ahol vinned kell, cipelned kell magaddal, ott mondjuk baromira nem mindegy, hogy 20 kilót viszel, vagy 50-et. A másik része meg, hogy hát ez kisebb is, tehát gyakorlatilag a 2x100 amperórás ólomsavas aksi, az jóval nagyobb befoglaló méretű, mint egy ilyen, tehát ez kisebb helyen is elfér, ami szintén nem mindegy, hogy mekkora helyet foglal el a lakókocsiba vagy a lakóautóba maga az aksi, amiről működteted a cuccaidat. Ezen kívül egy óriási előnye ezeknek, és már csak ez az egy miatt megéri a másfélszeres ár, hogy ennek az élettartama nem másfélszer annyi, hanem legalább 4-5-ször annyi, mint az ólomsavas aksiknak. Tehát, hogyha azt veszed, hogy hány töltési ciklust bír ki, az ólomsavas aksikra azt szokták mondani, hogy olyan 4-500, amíg mondjuk a teljesítményének a 100%-át tudja. Ennek a gyártó 4000-et ír, amíg még a teljesítményének a 100%-át tudja. Azt írják, hogy 6000 töltési ciklus után is még minimum a 80%-át fogja tudni, és 10 000 töltési ciklus után is még minimum a 60%-át fogja tudni. Ehhez képest a hagyományos ólomakkumulátor az 4-500 töltési ciklus után már elkezd csökkenni a kapacitása, és ez 1-2 ezer töltési ciklus után már az eredeti teljesítményének jó, ha a felét tudja. Hogyha ezt veszed alapul, akkor gyakorlatilag ez már élettartamban bőven meg fogja érni az árát, hiszen a hagyományos ólomakkumulátort 5 évente mondjuk le kell cserélned, főleg, hogyha rendesen használod. Ez annál sokkal-sokkal tovább fogja bírni, hogyha a 10 000 töltési ciklust veszed alapul, és az év minden egyes napján egyszer feltöltöd, az akkor is 30 év, na most komolyan. Tehát most miről beszélünk? Nyilván ez egy extrém példa, de hát az, hogy 10-15 évig egy ilyen aksi, hogyha normális körülmények között van tárolva és használva, kibírja, már az bőven megéri azt az árkülönbséget, amennyivel többe kerül, és akkor még a többi előnyről nem is beszéltünk. Ezen kívül nagy előnye még ezeknek, hogy sokkal gyorsabban lehet tölteni és meríteni is a hagyományos ólomaksikhoz képest, még ott a teljesítményének hát ilyen maximum 10-20%-ával szabad tölteni, tehát mondjuk egy 200 amperórás aksit azt ajánlott mondjuk 20 amperrel, de maximum 40-nel szabad tölteni, addig ezeknél akár 200 amperrel lehet tölteni, tehát sokkal gyorsabban fel lehet tölteni, és ugyanez a merítésre is igaz, hogy ez a 200 amperóra 12 volton, mivel ez ilyen 14,5 volt az üzemi feszültsége, ez 2500 watt fölötti, 2500 wattóra fölötti áramot tud tárolni, és mivel 200 amperórás, viszont 200 amperrel lehet meríteni, ezért gyakorlatilag ezt a 2500 wattot egy óra alatt ki is tudod belőle venni, tehát olyan berendezéseket is tudsz róla üzemeltetni, amelyek akár 2500 wattos motorral
vagy fűtőszállal rendelkeznek. Ezt egyáltalán nem lehet megtenni egy ólomakkumulátorral, ugyanis azokat így a teljesítményükhöz képest maximum ilyen 20%-kal lehet meríteni. És van még két előny, hogyha ezek nem lettek volna elegek. Az egyik, hogy ezt akár 100%-ig le lehet meríteni anélkül, hogy károsodna, tehát mind a 200 ampernyi áramot ki tudod venni belőle, hogyha szükséges, míg az ólomakkuknál az 50% alá meríteni nem igazán ajánlott, mert akkor már, főleg ha ez többször megtörténik, akkor már az akku károsodik, és az élettartama jelentősen csökkenhet. Tehát valójában ez ténylegesen leadja, odaadja neked a ráírt árammennyiséget, az ólomakkumulátorból meg felét tudod kivenni úgy, hogy ne okozzál kárt az akunak, és az utolsó és szintén hatalmas előnye ezeknek az, hogy ebben beépített BMS, tehát Battery Management System van, ami egy olyan elektronikusan vezérelt rendszer, ami egyrészt az akku hőmérsékletét, meg különböző paramétereit monitorozza, és úgy vezérli, például töltésnél a benne lévő különböző celláknak a töltését, hogy azok mindig azonos töltési szinten legyenek, és ezáltal is meghosszabbítja az akkunak az élettartamát. Hogyha rövidzár történne, akkor is nagyon gyorsan egyfajta biztosítékként le tudja kapcsolni az aksit, ezzel magát az akut is megvédve, meg a használót is, aki esetleg megsérülhetne egy rövidzár esetén. Ezek alapján szerintem nyugodtan eldöntheti mindenki, hogy érdemes-e mondjuk ezt a másfélszeres árat egy ilyen akkura tölteni, figyelembe véve, hogy gyakorlatilag minden szempontból jelentősen jobb, mint egy ólomakku. Ja, és ezek már nem veszélyesek, tehát ugye mindenki hallott már olyan híreket, hogy az elektromos autók kigyulladnak a bennük lévő akupak meghibásodása esetén, azokban lítium-ion akuk vannak, ez a lítium vasfoszfát technológia, ez ugyan egységnyi méretben és tömegben egy kicsivel kisebb energiasűrűségű, tehát egy picit kevesebb áramot tud tárolni, de a technológia miatt ez olyan, ami viszont nem hajlamos az ilyenfajta meghibásodásra és kigyulladásra, tehát ezeknél ettől nem kell tartani. Na és akkor gyorsan szerelem az invertert, és akkor kipróbáljuk, hogy mit is bír a valóságban. Viszonylag nagy teljesítményű gépekkel is akarom tesztelni. Ez az inverter a Vevortól jött, erről is van külön videó, ha még nem láttad, nézd meg. A lakókocsiba építettem be, de úgy döntöttem, hogy ott tulajdonképpen teljesen feleslegesen van az év nagy részében, amikor a lakókocsit nem használjuk, ezért nyilván amikor utazunk, akkor oda visszaszerelem, de egyébként meg ezzel az aksival bent a házban fogom majd használni ilyen tulajdonképpen vészhelyzeti energiaellátásra áramszünet esetén, és ezért vettem külön egy ilyen csatlakozókábelt az akku és az inverter közé. Ez egy ilyen baromi vastag 50 négyzetmilliméter keresztmetszetű kábel, ami azért kell ilyen vastag, mert ugye itt a 12 volton az akku és az inverter között akár 200 amper áramerősség folyik, ami egy vékonyabb vezetéket baromira felmelegítene, el is tudna olvasztani. Tehát itt a nagy áramerősség miatt muszáj brutálisan vastag kábel, és utána a 230 volton már ugye sokkal kisebb az áramerősség, ott már a vékonyabb vezetékek is elegek lesznek, úgyhogy ez gyorsan ide rárakjuk. Az aksihoz adnak ilyen kis csavarokat is, amivel ezeknek a végén pedig ilyen 8 mm furatátmérőjű ilyen csatlakozók vannak rásajtolva, és akkor ezzel ide ezt így rá tudjuk rögzíteni. Ilyenkor már baromira vigyázni kell, hogy ezek a vezetékek ennek a vége egymáshoz se érjen össze, meg semmilyen vezetőfelülettel se érjensd össze, itt a fémasztallal is vigyázni kell, mert ez a 200 amperrel ezzel már hegeszteni lehet, tehát hogyha itt véletlenül zárlatot csinálsz, akkor az nem vicces. Na nézzük.
Úgy, és azért is ide már egy ilyen kis védő gumiburkolatot ráhúztam, hogy itt is ezek a csavarok is burkoltak legyenek, hogy véletlenül se lehessen rövid zárlatot okozni, hogyha az ember itt bénázik vele. Hogy ezért inkább ezt ide rárakom már most. Na, itt látszik is az inverteren, hogy 13,8 a bemenő, tehát annyi jön az aksi felől, és a kimenő pedig 50 Hz 236 volt. Jelenleg, mivel nincs beledugva 0 watt a fogyasztás, hogyan tudjuk tesztelni? Hát bele fogok dugni különböző gépeket, aztán megnézzük, hogy mindennel működik-e. Például nézzünk egy ilyen hőlégfúvót, ez a 100 Ah aksiról már eleve nem lenne működtethető, mert ugyan az egyes ellesban csak 1000 watt, de a kettes ellesban 2000 watt a teljesítménye, az van ráírva, hát 2000 watthoz már mindenképpen legalább egy 200 Ah aksi kell, ami ráadásul meríthető is 200 amperrel. Na nézzük, egyes fokozat. Tök jó. Mutatja is, hogy 1053 watt, tehát elég pontos a ráírthoz képest. Na most nézzük a kettes fokozatot, ami elvileg 2000 watt. 2160. Tehát simán tudja legalább 2000 wattot, az már ugye olyan 12 volton 150 amper körüli, vagy még a fölötti áramfelvételt jelent. Az 1600 wattos devalt körfűrész is simán indul és simán működik róla. Azért ez nem akármi, hogy egy ilyennel már akár off-grid kint a szőlőbe vagy a nyaralóba, olyan helyen, ahol nincs vezetékes áram, gyakorlatilag szinte már bármilyen ilyen szerszámgépet tudsz működtetni. Azért ez basszus, és ez csak egy aksi. Oké, mondjuk egy ilyen 1600 wattos gépet körülbelül másfél órán keresztül lehet róla folyamatosan üzemeltetni. Most az sok vagy kevés, hát hogyha azt veszed, hogy egyáltalán bármennyi ideig tudsz egy ilyen nagy teljesítményű gépet működtetni, akkor szerintem baromi sok. Tehát már egy ilyen aksi is egész komoly dolgokra képes ilyen nagy gépek esetében is. Na és itt van ez a viszonylag nagy Bosch fúrógép, nem lehet, ja 750 watt. Ezt azért is akartam mindenképpen kipróbálni, de egyébként ez a körfűrészre is igaz, hogy ezek a gépek, amelyik forgógépek, tehát villanymotoros gépek, ezeknél már nagyon fontos, hogy tiszta színuszos áramot kapjanak. Ez az áramnak a jelalakja. Az a lényeg, hogyha ilyen komoly aksid van, akkor már ahhoz érdemes egy viszonylag komoly invertert is venni, például olyat, amilyen ez. Berakom ennek is a linkjét a videó leírásába, mert ez már tiszta színuszos áramot tud adni, ami már az érzékenyebb elektronikai eszközöknek is megfelelő, meg az ilyen szénkefés villanymotoros gépeknek is megfelelő, amelyek a nem színuszos, olcsóbb kategóriájú inverterekkel nem fognak tudni megfelelően működni, hanem vagy el se indulnak, vagy pedig melegszenek, meg rossz hanggal rosszul fognak járni.
Ez az inverter, ez viszont olyan színuszos áramot ad, amilyen az elektromos hálózatban is van, és ezért semmilyen problémát nem okoz az ilyen berendezések működtetése során. Itt van a forrógép. Ugyanolyan a hangja, mintha a konnektorból működtetném. Na. Szóval, ja, tehát ha már van egy jó aksid, akkor ahhoz érdemes jó invertert is venni. Na és nem tudom még mivel tudnám kipróbálni, hát talán ezzel, itt van úgymond a nagy ágyú, ez nemrég a Vevortól jött körfűrészem, erről is van videó, nem tudom látta, de már baromi jó ez a gép. Viszont ez 1800 wattos, úgyhogy ennél nagyobb gépem talán nincs, vagy várjál? Na, várjál, van még egy ötletem, de akkor előbb azért ezzel is kipróbáljuk, hogy mit kezd az 1800 wattos motorral. Na. Ja, és nemrég beszereltem egy lágyindítást is ebbe, úgyhogy nem tudom, hogy az esetleg mennyire fogja megrencigelni az inverternek a belső biztosítékait, meg egyebeket, hogy szereti-e majd, vagy nem. Egy tökéletes. Na, tehát ennyi, tényleg gyakorlatilag bármit tudsz róla működtetni, egy ekkora aksiról már egy normális méretű színuszos inverterrel. Na és bónusz track, még a betonkeverőt is megpróbáljuk róla bekapcsolni. Ja, nem tudom, megfigyelte, de hogy milyen fasza, ilyen madzagos füle van. Ezzel azért könnyebb cipelni a 20 kilót, mintha alá kellene nyúlni. Na, inverterbe. Betonkeverő bele. Na hát ehhez mit szólsz? Most már a betonkeveréshez sem kell vezetékes áram. Az ilyen aksiknak a töltését sem kell túl aggódni, ugye mivel beépített BMS van benne, az tulajdonképpen vezérli a töltést, hogyha bármilyen hagyományos akkumulátortöltővel, 12 voltos töltővel töltöd, az neki nem okoz problémát, azonban ennek ellenére mégis érdemes olyan töltővel tölteni, ami kifejezetten ilyen lítium-vas-foszfát aksikhoz van, mert azoknak a töltőárama kicsivel körülbelül 1 volttal magasabb, és úgymond azok tudják igazán teletölteni, hogyha pedig napelemes töltésvezérlővel töltöd, és olyan minőségű töltésvezérlőd van, hogy van rajta ilyen állítási lehetőség, akkor érdemes átállítani kifejezetten ilyen lítium-aksiknak a töltéséhez, ami azt jelenti, hogy olyan 14,3-4 voltos töltőáramra állítani. Na és akkor végül összefoglalásként erről az aksiról, hát láttátok, hogy gyakorlatilag már egy ilyen 200 amperórás aksi és egy hozzávaló méretű színuszos inverter szinte bármi működtetésére elegendő. Az a tervem, hogy ezt így, ahogy van, beviszem a házba, lesz egy olyan kapcsoló beszerelve, amivel áramszünet esetén le lehet a házat a villanyóráról választani, és akkor ez szépen rá lesz kötve a háznak a hálózatára, és úgy gyakorlatilag a házban mindenhol lesz áram, és lehet róla például a fagyasztószekrényt üzemeltetni, mert sajnos nálunk viszonylag gyakran van áramszünet. Azonban ennek a rendszernek a házban a kiépítéséről majd egy külön videóba fogok beszámolni. Most a kipróbálás alapján annyit tudok mondani, hogy így érzésre, ránézésre teljesen rendben van, nagyon jó minőségű ez a cucc. Szóval na, tehát nem tudok olyat kitalálni itthon, ami nem működne róla, úgyhogy a teljesítményével is
teljesen meg vagyok elégedve, ahogy mondtam, a linkjét berakom a videónak a leírásába, ott meg tudjátok nézni. A lead time-nál kisebb, 100 amperórások, meg egészen 400 amperórás, ha jól rémlik, 400 amperórásig vannak. Többféle, van olyan is, ami magát melegíti, tehát hideg, fagypont alatti hőmérsékleten is használható, hiszen saját magát melegen tartja. Van olyan, ami vízálló, van olyan, ami mit tudom én, meg hozzávaló inverterek, meg töltésvezérlők, meg mindenféle van. Elég nagy választékuk van ezen a téren. Engem meggyőzött a minőségével ez a cucc. Remélem, hogy a számotokra is hasznos volt ez a videó. Hogyha igen, kérek nyomj egy lájkot, ha nem vagy még feliratkozva, iratkozz fel, hiszen ahogy mondtam, lesz arról is videó, hogy a házba hogyan helyezem ezt be, és hogyan fogom erről szigetüzemként a házat működtetni. Tartsatok velem majd akkor is, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!